Színes programokkal, játékokkal, kézműves foglalkozásokkal, gyermek és felnőtt műsorokkal, főzőversennyel és foci bajnoksággal ünnepelték meg Daru Szent Miklós születésnapját az idei falu napon. A rendezvényre nem csak a faluból, hanem a környező településekről is eljöttek. 2002. augusztus 26-án mondta ki a köztársasági elnök a születésnapját, illetve a létrejöttét, ezért ez nekünk ugye a születésnapi rendezvényünk. És hát sajnos az első két évben még nem tudott a település szervezni magának falunapot, de így most már a 21. alkalommal tartjuk meg ezt a rendezvényt. Igazából egy helyi szerveződésből indult, egy helyi dalkörnek az ötlete alapján indult el. Sajnos már a dalkör azóta nem létezik, de ezt hagyományt szerettük volna fenntartani, illetve hát a születésnapját a településnek meg kell ünnepelni, tehát és azért megtartjuk természetesen ezt a rendezvényt. 2002-ben ugye önálló lett az önkormányzat, önálló lett a település, Kisszent Miklós és Daruhegyből lett Daru-Szent Miklós, és hát két év telt el ahhoz, hogy kialakuljon egy olyan csapat, aki el tud kezdeni elsőnek megszervezni egy ilyen rendezvényt. És hát az önkormányzat mögé állt a rendezvénynek, és azóta egyre jobban próbáljuk fejleszteni. A mai nap délelőtt leginkább a gyerekekről szól a színpad, illetve hátul a téren játékok vannak, amit ingyen használhatnak a gyerekek. A délelőtt folyamán egészen délután 16 óráig. Aztán majd szépen, ahogy haladunk az időbe, délután már jó ebédhez szólaló lesz, és délután lesznek az ünnepélyes programjaink, valamint délután lesznek a nagyobb fellépők, akiket meghívtunk, akik az est hangulatát meg fogják fűszerezni. A díjátadásnál nagyon fontos az, hogy a település azokat, akik valamiért kiemelkedő tevékenységet értek el itt a településen, majd tesznek és csinálnak, vagy éppen példát mutatnak valamiféle tevékenységük, azokat szeretjük díjazni. Ebben az évben is két díjat fogunk kiosztani. Este retro partival fogunk zárni, előtte mulatos, illetve a fiataloknak lesz a rap zenekarok, úgyhogy én bízom benne, hogy egy jó hangulattal fogunk hajnalba zárni. Hát igazából a felkészülés az már talán, ahogy véget ér az előző évben, szinte egy évet felölel, mert hogy elég nagy létszámban jönnek ugye árusok, őket is egyeztetni kell folyamatosan, illetve leszervezni a fellépőket, ami a legfontosabb, ugye az ideérkezők jól érezzék magukat. Úgyhogy a mai napon a foci verseny, főző verseny nevezésével indul a mai napunk, és a gyerekprogramok a fő, ami a délelőtt folyamán ugye a gyerekeket próbáljuk előtérbe helyezni, és a délután pedig a felnőtteké, amikor jönnek ugye a fellépők. Próbálunk minden évben minél többet mutatni, több árus, több minél jobb fellépő, mert hogy igyekszünk megfelelni mindenki igényének, úgyhogy próbálunk mindig bővülni, talán ebben másabb. A visszajelzések alapján nagyon népszerű, és természetesen örülünk annak, hogy minél többen érkeznek. A főzőversenyre is különböző településekről jelentkeztek már előzőleg, ugye telefonhívások alapján fogadtuk a nevezést, de tényleg ez nekünk csak jó, hogyha minél többen, és az a visszajelzés, hogy a környező települések közül itt van a legszínvonalasabb falunap. A feladat az, hogy a vendégek fogadása, minél több programmal várjuk őket, és a focistákat én fogom elindítani. Most már ez a 8. éve, hogy én csinálom a focistákat. Annyi a különbség, hogy most ők fújják maguknak, mert nincs olyan ember, aki egész nap végig tudja fújni ebbe a melegbe a versenyeket, ezért ők csinálják saját maguknak, cserélik a csapatokat, és akkor ők lesznek a bírók egymásnak. És így nincs az, hogy valaki a másiknak elfogult, így nagyon jó. Minden évben már lassan eljutunk odáig, hogy nem tudunk annyi csapatot fogadni, ahányan jelentkeznek, mert nem végeznek addigra, amire az eredményhirdetés van. Most is 14 csapat lesz, és hát a kupákat kapnak,
az első helyezett azért kap egy karton sört ebben a melegben, jó lehűltve, hogy minél jobban érezzék magukat, de nagyon szívesen járnak ide, mert azt mondják, ez egy nagyon jó kihívás nekik, és nagyon sok helyről, Dunaújvárosról, Adonyból, több helyről jönnek már hozzánk, úgyhogy örülünk neki, és várjuk őket minden évben nagy szeretettel. Délelőtt a színpad főleg a gyermekeké volt. Gregus Anikó és Andi Bohóc évről évre visszatérnek a daruszentmiklósi gyerekekhez, és bevonják őket zenés játékos műsorukba, amelynek végén ajándékokkal is kedveskednek nekik. A Fantázia Pont műsor vagyunk mi, akik gyerekműsort is csinálunk, meg Nosztalgia Táncdal műsort is csinálunk. A férjemmel együtt csináljuk, Gáborral. Mi a budapesti együttesből érkeztünk, honvédségi kötődésünk van, és hát ide évek óta járunk, most már azt hiszem 6. vagy 7. éve, nem is tudom. Gyerekműsort is csinálunk, és ilyen Nosztalgia Táncdal válogatást is csinálunk. Folyamatosan járjuk az országot a zenés műsorokkal, és ugye ajánljuk magunkat különböző helyekre, és ott, itt a polgármesterről a Norbi olvasta a mi megkeresésünket, illetve a Viki, a Somogyi Viki, és akkor így kerültünk ide. Először egy idősek napi rendezvényen voltunk, ahol ilyen táncdalműsort adtunk, és akkor onnan jött az ötlet, hogy ugye látták, hogy van gyerekműsorunk is, hogy akkor a falunapra is elhívtak bennünket, és akkor itt mind a két műsort hozzuk most már évek óta. A gyerekműsorunk az egy kimondottan táncos jellegű interaktív buli, tehát a gyerekekkel együtt táncolunk, meg kicsit buborékozunk, is ajándékozunk, tehát igyekszünk a gyerekeket bevonni minden egyes műsorszámba. Hát a Nosztalgia műsorunk pedig ilyen örökzöld táncdalokból, meg régi slágerekből áll. Én Andi Bohóc vagyok, és már 2015 óta járok ide Daruszentmiklósra, és nagyon-nagyon örülök, hogy minden évben meghívnak, és nagyon-nagyon sok kedves barátom lett, és reméljük, hogy még több barátom is lesz innen. Hogy honnan jöttem, azt már 2015-től tudják a gyermekek, hiszen aki szereti a meséket, és járatos ebben a világban, ők tudják, hogy Meseország igenis létezik, és bizony Meseországból jöttem, ahol a legesleges, legkedvesebb barátaim a Hupikék, Törpikék, és a Jótündér utca 16-ban lakom, bizony, és innen van az ötlet, hogy akkor szórakoztassuk a gyerekeket egy picit, hogy mit is csinálunk ott a Törpikékkel a szabadidőnkben. De aki eljön hozzám Meseországban, a Jótündér utca 16-ban, meghívom egy gumibogyószörpre, vagy egy habos kakaóra, úgyhogy szeretettel várom oda is a gyermekeket, és minden évben persze Daruszentmiklósra, ahol egy csapunk egy nagyon jó bulit, itt is, hogyha láttátok, nagyon-nagyon sok kedves emberke, kicsi gyerek, sőt, még szülők is jöttek, hiszen most az idén egy játékáruház felajánlásával vadonatúj játékokat tudtam hozni azoknak a gyermekeknek, akik megtisztelnek azzal, hogy játszanak velem, és ezt ki is osztottam itt a színpad mögött, már a műsor után, és 14 óráig ingyenes lufi hajtogatás lesz a gyermekeknek, kérhetnek különböző állatkákat, virágot, stb., ami egy lufiból készülhet. A falunapon a helyi egyesületeknek is jutott feladat. A Tűzoltó Egyesület, a Polgárőrség és a Hagyományőrző Lovas Egyesület biztosította a feltételeket a nyugodt szórakozáshoz. A Tűzoltó Egyesület csapatával jelentünk mi is a falunapon. Egyrészt, mint minden évben megjelenünk, illetve ezen felül egészségügyi biztosítást is végrehajtunk itt a falunapon. Gyerekeknek, akik szülőkkel kijönnek ide a falunapra, hozzánk is el lehet látogatni, ki lehet próbálni a gyerekeknek, óvisoknak, alsósoknak ezt a mászófalat. Hoztunk egy égőházat, amit oldhatnak, az itt van mögöttünk, mellettünk, illetve rajzolhatnak, színezhetnek, meg aki úgy csinálja a dolgát, hogy lufit kap, illetve zsákba macskát hoztunk nekik. Aki főmer mászni a falra, az húzhat a zsákba valamilyen ajándékot. 7 órakor jöttünk ide, akkor gyűltünk össze. A Daruszentmiklós és Hagyományőrző és Lovas Egyesület tagjai vagyunk, és szeretnénk egy vaddisznó gulyást készíteni a csapatnak és a vendégeknek. Tehát a főzőversenyben részt vesznek? Valószínű igen, benevezünk, hogyha jól sikerül.
Mi a titka annak a pörköltnek? Mi kell, hogy jól sikerüljön? Az arányok. Tehát a zöldség, a húsarány, a fűszerek aránya. Nem sok fűszerek dolgozunk, mert göménymag a fő fűszer, a fekete bors, és a zeller levél, és most éppen a zeller pirítom. Tehát igazából nem sok fűszere, és ennek az aránya, ha jó összejön, akkor lehet egy finom leves belőle. A falunapra érkeztem, mint vendég, és az íjászatba segítek. Szeptember 9-én a 7 róbás íjászversenyünk lesz. Hát 7 csapat jön össze, Máza, Solt-Hatker, Dunaföldvár, Dunavecse, Daru-Szentmiklós, és mind a 7 csapatnál van verseny. Egy-egy verseny egy évben, mind a 7 csapatnál. És ott megy a megmérettetés. Nincs első hely, nincs második hely, nincs harmadik hely, csak az, hogy ki mennyi próbát ért el a versenyen a 7 próbában, mert 7 cél van, és azt le kell győzni a 7 célt. Polgármester úr hívott meg, ez az egyik része a dolognak. A másik része meg az, hogy én azt gondolom, hogy nagyon sok fiatalnak megpróbálom bemutatni, hogy miről szól valamit létrehozni. Tehát nem arról szól a mi életem, vagy az más élete is, hogy ülünk a tévé előtt, és nyomkodunk különböző távirányítókat, telefonokat, hanem itt létrehozunk valamit. Tehát tulajdonképpen nekem mindig az politikám, hogy valamiből valamit csinálunk. Tehát ugye az ősi elemeket használom, tehát ugye a víz, a föld, illetve a tűz, ugye ki kell égetni a terméket, és úgy mennek haza a gyerekek, illetve a felnőttek, hogy van sikerélményük. Nekem nagyon fontos, hogy amikor eljönnek egy rendezvényre, meg engem is meghívnak, hogy úgy menjenek haza, hogy valamit létrehoztunk. Apának csináltunk egy hamutálat, anyának egy boroskupát. Tehát valami történjen, ne az legyen, hogy megeszünk 8 hotdogot, meg Isten tudja micsodát, hanem legyen sikerélmény. És nekem ez motivál, illetve ez visz előre, hogy amikor azt látom, hogy a kisrácon, hogy nyilván a terméknek a jelentős részét azt én csinálom, de ettől függetlenül közösen vágjuk le, közösen rakjuk rá. Tehát van egyfajta visszacsatolás, ami arról szól, hogy összekoszolt a kezét. Hogy valamit létrehozott, valamit csinált, amit apának oda tud adni, anyának oda tud adni, és ez nekem ez a legfontosabb. Minden más az másodlagos. Az a helyzet, hogy sajnos nem csak a bűnügyi kékfényben tűntem föl, nagyon sok helyre meghívnak, tehát én multicégeknek tartok előadásokat, csapatépítőket csinálok, főzök otthon, whisky stand-upokat tartok, tehát tulajdonképpen elég komplex az életem. Viszont ez a fő csapás irány, ugye most voltam 4 napig a Boglári Fesztiválon, ugye hétközben dolgozok, hétvégén különböző rendezvényekre elmegyek, és pont arról szól a dolog, hogy ez a termék nem Kínából jön, hanem ezt itt készítjük, illetve a műhelyben készítjük, és ez mind, nem azt mondom, hogy hungarikum, mert nyilván nem a hungarikum, de 16 éve ezzel foglalkozom, és nagyon sok mindent tudok, nagyon sok mindent nem tudok, de amit nem tudok, azt mindig megkérdezem a kollégáktól, illetve azoktól az emberektől, akikkel jó viszonyban vagyok, és nagyon sok tudással rendelkeznek. Én mindig úgy vagyok, hogy ha valami nem megy, azt rákérdezek. Családbarátból áll a brancs végül is. Az idei éven először jöttünk ki, először találtuk ki, és reméljük jó lesz. Mi készült a főzőversenyre? Ez egy gazdagon készült, sűrű babgulyás lesz. Van valami speciális recept, vagy valami családi recept? Hát igazából speciális recept az nincsen, ilyen házias ízek. Az mit jelent? Füstölt a főként szalonna, pirítással, hagymará, füstölt köröm van benne, egy kis füstölt farok, marhahús, jó sok bab, jó sok zöldség, friss kertből szedett zöldségek. Hát így, hogy elsőnek jöttünk ki, arra számítunk, hogy legalább megkóstolják. Töltött káposztát főzünk, családdal szülinapozunk közben, falunapozunk, úgyhogy jól érezzük magunkat, és bízunk benne, hogy jó lesz a töltött káposztánk is.
Beneveztek a főzőversenyre? Igen, hát mi nem akartunk volna, mert nem tudtuk, hogy biztos, hogy kész lesz addigra, viszont itt a társaságban volt olyan, aki azt mondta, hogy de muszáj. Így van, úgyhogy be. Hát ezt még kora reggel otthon összeállítottuk így, és betöltöttük saját készítésű káposztával, saját termelésű káposztával, és összeállítottuk, kiosztuk, hogy itt már csak főzni kelljen. Az ebéd után, amelyhez Csikos Márta énekművész, Rauf Pál nótaénekes és Mukli István cigányzenekara szolgáltatták a jó hangulatot, ünnepélyes pillanatok következtek. Rauf Norbert polgármester köszöntője után a díjak átadására került sor. Már hagyomány, hogy elismerést kapnak azok, akik önkéntes tevékenységükkel segítik a település és az emberek életét. Ez évben a Daru-Szent Miklós községért díjat Csordásné Makra Katalinnak és Szallár Tímeának adományozták. Tiszta udvar rendesház elismerésben 11 daru-szentmiklósi lakos és otthona részesült. Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit itt Daru-Szentmiklóson. Köszönöm mindazoknak, akik már reggel eljöttek, és a nagy meleg ellenére hátul küzdenek a pályán, vagy a bográcsok mellett, vagy valamelyik játékon, vagy éppen hűsítőt isznak. Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntelek benneteket. Örülök, hogy eljöttek. Örülök, hogy itt vannak, és annak még jobban fogok örülni, ha jól is érzik magukat. Bízom benne, hogy ez így lesz, és délutára, vagy akár estére, vagy hajnalra, ki meddig marad, nem fognak elfáradni, és tényleg jó kedvel és derűvel töltődik a napjuk. Ehhez minden jót kívánok. Mi igyekeztünk mindent megtenni, hogy ez létrejöhessen, aztán majd önök fogják elmondani, vagy megmondani, hogy úgy sikerült-e, vagy sem. Igyekeztünk a gyerekeknek, felnőtteknek, fiataloknak, időseknek egyaránt színes programot biztosítani. Bízunk benne, hogy nagy örömökre fog válni. Mindenkinek köszönöm, aki itt van, azoknak is, akik majd itt lesznek, és mindazoknak, akik a háttérbe támogattak, segítettek bennünket, és a mai napon mindazoknak, akik még fellépnek ezt követően. Jó szórakozást kívánok a mai rendezvényekhez! Két települési emlékérmet fogunk kiosztani a mai napon. Az egyik őjük Csordásné Makra Katalin, aki nagyon sokáig képviselője volt az önkormányzatnak, a településnek. Most már nyugdíjba vonult, ugyan már nem képviselő, de nagyon szeretjük, ő nagyon sokat adományozott és tett a településen élőkért, és hát a teljes aktív szerepet vállalt abban az időszakban, amikor ő itt tevékenykedni tudott. És ugye van még egy díjazottunk, ő egy pedagógusunk, akinek még az anyukája is itt tanított a kezdetek kezdete óta, és mint pedagógus díjasztja, hozta tovább magából azt a szellemiséget, és nagyon szeretik a településen, nagyon szeretik a gyermekek, és majdnem mondhatjuk, hogy ő úgy érdemelte ki ezt a kitüntetést, hogy ezt leginkább már az emberek szerették volna, hogy ő díjazásban részesüljön, mert aktív szereplője minden egyes rendezvényünknek, aktív szereplője az iskola életének, és aktív szereplője a civil életben is, a leginkább a gyermekek körében. Szollár Tímea a díjazottunk. Feladat, kötelesség vagy szórakozás részt venni a Daru-Szentmiklósi falunapon? Ez így a három együtt, de igazából ugye szórakozásnak azt semmiképp nem mondanám, mert kevésbé tudok koncentrálni azokra a fellépőkre, azokra a műsorokra, amelyek itt megjelennek. Sokkal inkább azokkal az emberekkel, akikkel találkozom, a helyiekkel, a környékbeliekkel, és én azt látom, hogy igazából igénylik is, hogyha egy képviselő jön a területére, és eljön egy ilyen falunapra, akkor hogy találkozzanak vele, beszéljenek vele, még hogyha csak ez egy, akár egy kedves üdvözlés is. Tehát ennyiből semmiképpen nem szórakozás, de azért a háttérből lehet hallani, hogy azért a szórakozás része is megvan. Kötelesség, hát nyilvánvaló, én azt gondolom, hogy egy képviselőnek kötelezettségei is vannak a választókerületét tekintve. Most ugye 35 település tartozik hozzám, és a 35 településből hát augusztus utolsó hétvégére legalább a
8-10 biztos, hogy rendez valami falunapot, vagy más egyéb szórakoztató rendezvényt. Most éppen a Sárosdi Kapakupáról jövök, úgyhogy, és majd távozom, és megyek Sárkeresztúrra, a Fogadhajtóra, majd a Lajosi Pince Fesztiválra, csak hogyha a legjobbakat, vagy a legnagyobbakat szeretném, de közben pedig egy csomó falunapot ki tudok, vagy ki kell, hogy hagyjak, mert egyszerűen fizikálisan nem ér oda az ember. Hát ennyiből a kötelezettség is, de hát az igazság az, hogyha többet bírnék, vagy több helyre el tudnék menni, vagy szét lenne jobban szórva, akkor nyilván azokat a településeket is meglátogattam volna. 35 településnél mindegyiknél el tudom mondani, hogy a szívemnek a csücske, hiszen én tényleg azt gondolom, hogy olyan képviselő vagyok, aki folyamatosan megy és járja a választókerületét, és minden olyan település, ahol egy kicsit is érzem azt, hogy még hátrányosabb helyzetben van, tehát még vannak olyan feladatokat, amelyeket el kell végezni, ahol a településeknek a többségében már megvan, azok nyilvánvalóan még inkább a szívem közepébe léteznek, és Daru-Szentmiklós is ilyen, a Nagy Karácsonnyal, itt a közös, majdnem akár a szennyvíz projektet, vagy más egyébeket nézve okán is én azt gondolom, hogy nagyon és a szívem közepében van ez a kis település. A szokásos faluért, községért kitüntetéseket fogják adományozni, és ezekre mindig a polgármester úr meg szokott kérni, hogy legyek jelen. Ez nyilván a kitüntetetteknek is egy jó érzés, hogy esetleg ott van az országgyűlési képviselő, de megmondom, igazából nekem nagyobb megtiszteltetés, hogy azokat az embereket, akit a falu elismer, és megtisztel avval, hogy ilyen címet adományoz neki, vagy kitünteti őket, azokat én is nagy szeretettel támogatom, és örülök neki, hogy a közösségért végzett tevékenysége ilyen messzire jutott. A tombola sorsolás után zumbával folytatódott a szórakozás, majd fiatalok és idősebbek egyaránt találhattak kedvükre való zenét, együttest. A fellépők között ott volt Szilveszter, Essem, Matyi és a Hegedűs, Bunyós Pityu és Dévényi Tibi bácsi. Az est Ferenci Tamás diszkójával zárult. Köszönöm szépen a fogadatást, Sára Borosnyás, Essem gyerekek! Tegye fel az az ember a kezét, akinek melege van! Amennyiben ön is fontosnak tartja, hogy összeállításunk másokat is elérjen, kérjük, lájkolja és ossza meg videónkat!